Ilyet is már rég láttam. Na, először is hello mindenkinek, aki most éppen itt van. Mindjárt élek itt nektek egy kis helyet. Tudjátok nézni a látványát. Össze is pakolok. Na, szóval két kézzel mutatom. Jó a helyzet. A helyzet azért jó, mert most van egy csomó alkatrész, most csináltam egy csomó gépet, mindjárt meg is látjátok. Még egy 939-est, még 740-50, mit tudom én, hogy hívják? 478? Nem biztos. Van egy csomó. Már nem jut eszem, az egyik AMD. Még egy olyat is összebírtam rakni, ami elvileg 64-es, de mivel olyan régi, ezért nem szabad rá 64-es tenni, csak 32-es, stb. Nagyon szépen megy. Úgy szerintem, hogy a hands up, az nagyon szépen működik. Na! Tök jól állunk, marha jó minden. Van itt egy szörny monitor. Itt van. Na, nem látjátok benne. Így. Így azért jobb egy kicsit. Ez most egy kicsit belóg, ezt most ne nézzétek. Szóval itt egy szörny monitor. Úgy hívják, hogy Compaq TFT 5000-es, ide van írva. Jelet fordítani, persze kicsit föl kell emelni hozzá, valahogy. Hirtelen nem tudom, hogy mindegy. El lehet fordítani, és akkor függőlegesen tudsz Facebookozni, meg mit tudom én. Kicsit így ütközik az alja, de jó. Megmutatom hátulról, hogy néz ki, nem egy nagy varázslat. Külön van neki egy tápja, ezt nem mondtam, ugye, a táp az nem a monitor része, mindegy. Nem gáz, ez ilyen. Ez ilyen röcsegős. Mindegy, működik, az a lényeg. Van neki ilyen gyönyörű adatkábele is. Olyan vastag, mint a hegesztőkábel. Na, hogy itt valami hiba legyen. Na mindegy, szóval tök jól működik. Annyi baja van, ilyen apróság, hogy néha egy nagyon-nagyon picit így sötét lesz az alja, de aztán megint jól működik. Valószínűleg ilyen pici kondenzátor gyengeségről beszélünk. Mindegy, tök jól működik, csak néha-néha egy picit elmegy a fényerő egy fele részen. Úgy ez jó, mindjárt is ilyen. Ezt hogy írjam rá? Még a halvány fény. Mindegy, én tudni fogom. Ki van próbálva a monitor, hát aztán most vagy jó, vagy nem. Az a lényeg, hogy lehet forgatni, és ez tök jó. Mert nem mindig játszik az ember, valamikor inkább weblapot böngészne, akkor sokkal kényelmesebb, mert csomó mindent látsz. 4 a 3-hoz az oldalaránya, hogy valószínűleg 1024x768-nál nem biztos, hogy többet tud fölmarkolni per pillanat. De jó lesz ez, nagyon jó lesz ez. Meg követtem el azért én is hibát, mert tudjátok, beszoktam jelölni a dolgokat ilyen kérdőjelekkel, itt látjátok ezt a piros kérdőjelet, hogy nem biztos, hogy jó. Na, most ezt egy olyan gépet csináltam. Fíj, mik vannak a hátulján. Ez egy doktornőnek volt a billentyűzete. Nem olyan fontos, csak én. Furcsa, hogy rajta van. Na ide, szóval bedugtam egy rossz gépbe, és azt hittem, a billentyű rossz. Na ezért van a kérdője, mert hogyha egy másik gépen ő bizonyít, akkor ő hibátlan, az előző oldal rossz, tehát ilyen kereszthivatkozások történnek, úgyhogy ez is hibátlan, teljesen jó. És a jelzést ugye ki kell javítani, mert jó, teljesen hibátlan. Aztán mi van itt még? Nagyon sok gépet megbírtam most csinálni, úgyhogy most nagyon jól állok. Mindjárt megmutatom, mi a helyzet pontosan. Csak összepakolom itt. Na, még erre sem értem rá. Mindjárt előveszem a kis filcecskémet. Ez a... Ajjajaj, kedvencem! Azt mondta a nagymester, hogy amikor kiosztok egy számítógépet, mindig adjak házi feladatot. Ez marha fontos. A házi feladat azért fontos, mert a számítógéppel van mit tenni. Itt a legjobb példa a világon, mutatom, ugye egér, borzasztó zsíros, koszos,
Elég nagy valószínűséggel ez egy konyhába volt valószínűleg használva, és a gőzök a konyháról, ez csak a görgő, jó? Masszívan koszos zsíros, és hibátlanul működik, teljesen jó, de el kell takarítani. Úgyhogy ezt is ide rakom ezeknek a családoknak, működik, takarítsd el. Jó, és akkor jobban fogunk el. Alul van ilyen golyó neki, igen, ez még a régi golyósegér, erre mondták, hogy fiúegér, ez ilyen régi vicc, mindegy. De az a lényeg, hogy a golyó összeszedte az összes koszt és zsírt és port, meg mindent, és így behajtotta a szerkezetbe ide belőle. Most itt ezt a tárcsát, az egér aljáról ezt a tárcsát le kell venni, ugye a jelzett nyíl irányába, le kell venni, és onnantól kezdve hozzáférhető az egész belső rendszer, és minden is. Jó? Most egy kicsit eltévedtem, lehet, hogy ez nem jó. Nem fogom látni. Mindjárt csak csinálok egy kis rendet itt magamnak, mert másodalom merrálok arca. Mindjárt megmutatom, hogy mi az öröm és boldogság, öröm és boldogság oka. Nem ez volt ez a hang, most leesett egy egér. Nem ez volt. Mindjárt összeszerelik minden dolgokat. Igen, tudom, ezt most nem látjátok, már többen írtátok, hogy kellene ide egy operatőr, aki mutatja, mi a helyzet. De itt van pici a hely, nem biztos, hogy elférne. Szóval tök jól állok. Ez a lényeg, that's the point. Ezt melyik hülye rakta ide? Jaj, én. A klíma, tiszta kosz vagyok. Na, most megmutatom, hogy állok, jó? Ezt egy kicsit elferdítem, meg el sem látni, hogy ferdíthető. Na, elosztok. Mit látjátok? Én vagyok a farkas. Nem biztos, hogy látjátok. De azért remélem. Na, ez itt a műhelynek a 87212. kiadása. Per 2. Ez az egész, amit itt láttok, itt mögöttem. Hogy tudom elmagyarázni? Szóval itt ez a műhely, ez két pontos évvel kell írni, mert így hamar meg lehet találni a Google-in is, vagy a többi helyen is, ebben most nem menjünk bele, mert többféle kereső van. Ez a műhely, ami itt van, itt ingyenes számítógép javítás folyik általában, de néha az összegyűlt alkatrészekből ingyen számítógépet osztok én. Egyedül, igen, mert a nagy segítségem itt nem szokott lenni. És most marha jó a helyzet, mert kaptam szállítmányt, kaptam egy csomó alkatrészt, és most kész van egy csomó gép. És az szerintem tök jó. Már csak az kéne, hogy a családok, itt a klíma, a családok eljöjjenek a számítógépére, ez meg általában ilyen nagyon nem szokott sikerülni. Úgyhogy vannak mindenféle ilyen csapatok, akik abban segítenek, hogy a számítógép eljusson azokhoz, akik tényleg rászorulók, és nem fogják eladni a következő napon egy pár sörér, amire bizony volt már példa. Na, kezdjük az elején, jó? Nem tudom, melyik az eleje, mindjárt kitalálom. Ez itt lenne a monitor sarok. A monitor... Nem fogod tudni kitalálni, miért ez a neve, mert itt vannak a monitorok, jó? Vannak tápos monitorok, táp nélküliek, külső tápos, belső tápos, százféle meg százféle. Ezt meg azok elvinnem, igen. És az, a lényege ugyanaz mindegyiknek, hogy működik. Jó? Ez a lényeg. Tehát van, mindjárt megszámolok, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 monitorom van, plusz ugye az a forgathatós nagy dög ott elől, a Compact TFT 5000, és van üres számítógép házam 2, 4, 5 és fél, mert ugye ez nem számít egész háznak, mert ebben borzasztó nehéz lesz főakatrészt kerítenem. Mindegy, egyelőre egy üres ház, tehát van 5 darab teljes üres házam, van 4 darab teljesen összerakott számítógép, amiből már csak a telepítés hiányzik. Jó, ezek elvileg a legkisebb munka, csak hát ezt nem kell itt megcsinálnom, azt hazamegyek otthon, a nagy gépen föltelepítem az adattárat, mondjuk az nagyjából így néz ki, ugye ezt elvileg tudja mindenki, hogy néz ki, leszik egy vinyónak,
És amikor összetelepítek így 4-et, 5-öt, 6-ot, 7-et, akkor beleteszem a zsebembe, szatyrombe, és elhozom ide. A telepített lemezeket belerakom ebbe a gépbe, és már is el lehet vinni. Na ez az, amit a másik oldalon láttok, itt lenne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teljesen komplett, föltelepített, használatra kész számítógép. Na, ez már valami, jó? Ez már valami, nem? Itt van, nem? Itt mutatom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Van köztük kicsit lassabb, van egy kicsit gyorsabb. Gyorsak nincsenek köztük, csak kicsit gyorsabb. Az azt jelenti, hogy több mint 2 GHz-es, jó? Ez lassúnak számít. Jó? A lassúak azok nem 2 GHz-esek, hanem 1.6, 7, 8. Amikor hogy sikerül. Vannak benne főalkatrészek, mondjuk, te legjobb példa, a haldokló, de most képzeljétek azt, hogy tök jól működik. Ez egy főalkatrész, jó? Így mutatom. A főalkatrészt arról ismerjük meg, hogy mindent ebbe kell beletenni. Itt van a processzornak a hűtője, oldalról látjátok, itt alul van a processzor, rajta a hűtő, ez ilyen bordaszerű, hogy mutassam, mintatom, ez egy hűtőszerű vacak, ki van fújva, tehát olyan sok por nincs benne, és a tetején ugye a ventilátor, ami elvégzi néha a túlmelegedés problémáit, tehát visszahűti az eszközt. Na, menjünk tovább. Itt van fölül 2 darab sín, benne van 2 darab ilyen kisebb panel, ezt memóriának hívják. Hogyha ez elromlik, a számítógép nem megy tovább, és mindenki azt hiszi, rossz a számítógép. Nem. Ez szokott a leggyakrabban elromlani. Ezeket a fehér pöcök kimozdításával borzasztó egyszerűen ki lehet cserélni. Menjünk tovább. Itt vannak a bővítősinek, fehér, barna, van fekete, szürke, százféle színben gyártjuk, az idióta gyártom meg. Következő szín csinált, a pirosárga, zöld, kék, barna, fekete, és ugyanaz volt a sín. Mert ő szerinte ez marha vicces. A forma a lényeg, jó? Tehát figyeljünk a formára, hogy ennek milyen formája van, és van többféle formájú sín, mindegyik csak az adott feladatra jó. Oké? Okay? Itt vannak úgynevezett hidak, itt ilyen egyéb dolgok vannak. Itt lássuk az elejét, ez az, amit a számítógép ház szokott így magába foglalni. Billentyűzet, egérdugó, régi nyekergős nyomtató, USB-k, hálózat, tehát az internet hálózat, és a hang. Hát igen, tudom, elég rossz minőségű hang, érdemes beletenni kiegészítő paneleket, amik szebb hangot gyártanak. Ez ilyen. Na, ezt hívják főalkatrésznek, és amikor a főalkatrész, az úgynevezett alaplap elromlik, akkor dől-borul minden, jó? Na, ez az, ami a számítógépekben általában benne van, és ő a fő ludas, amikor általában valami apró probléma van, ő nem mindig képes ezt megoldani. Például túl erős a processzor, ami ebbe belekerül. Így véletlenszerűen kihúztam egyet. Tessék, ez egy P4 2.8, majdnem 3000 Hz, tehát majdnem 3 GHz-es, egy 775-ös tokozású processzor, és egy csomó alaplapba ezt beteszem, és nem indul el. Egyik se hibás, de az alaplap ilyen sebességet nem támogat. Mert egy olcsó vacak. És amikor egy olcsó vacakba beleteszel egy nagy procit, akkor nem indul el. Na, természetesen van fordítva is, hogy a nagyon-nagyon-nagyon drága alaplapba beteszed ezt, és kiírja, hogy megy, oké, de kiírja, hogy ez meg ez a hiba, ezt nem lehetne kicsit erősebbet betenni, hogy léci, ez nagyon gáz. Jó, megyek én ezzel is, csak így a fogát húznák ki, nem nagyon akar vele dolgozni. Megy, de szemmel láthatóan utálja. Jó? Ilyen is van. Na mi van még? Van egy csomó hangkártya. A hangkártya az, ami ez pont egy rossz példa. Vagy rossz példa. Na, tessék. Mutatom mind a kettőt. Persze, előkészítem. Na, tessék. A számítógép hátuljából ezt lehet látni. Itt van a joystick port, ide lehet dugni a joystickot, meg a... Esetleg, akinek van szintetizátor, az MIDI szintetizátor tud ide dugni. Hát ez nagyon nem jellemző. És akkor van a zöld, rózsaszín, kék. Másik oldal zöld, rózsaszín, kék. Jó, csak itt még van plusz kettő. Na,
Mind a kettőnek ugyanaz a feladata, így mutatom, tessék, mind a kettőnek ugyanolyan a sínje, látjuk? Ugyanaz a sín, ugyanabban a részbe fog belemenni a számítógép alaplapján. Olyat is meg lehet csinálni, hogy ebben például van 5 sín, akkor beleteszek, mert én ilyen debil vagyok, belerakok 5 darab hangkészítő panelt, ezt úgy hívják, hogy hangkártya. És akkor bele van rakva, akkor ez egy marha igényesen, így fog benne sorakozni, bő, és ennyi kimenet lesz, és ezt mind külön lehet majd hangerő szabályozni, hogy itt mennyi hangkártyám van. Na szóval, minden egyes sín csak egyfajta dologra való, tehát bővítésre, ja? Mindegyik sínbe csak az az egyfajta eszköz megy bele, amit belegyártottak. Itt van egy másik példa, hogy értsétek. Tessék, így most jobban látjuk, ugye? Ennek teljesen más a sínje, ide nem is fogom tudni beletenni. Nem megy bele. Látjuk, mennyivel hátrébb van? Ez nem fog belemenni. De ha előrébb hozom ide, akkor a barna sínbe valamiért belemegy. Na hát, ilyen bonyolult, nem? Érdekes, mert mindenkivel el van hitetve, hogy te erre nem vagy képes, hogy egy ilyet összerakjál. Az amit a Lego nagyoknak. Direkt más a sín, hogy ne tud beletenni azt, ami nem oda való. Ennyi. Mindenki elhiszi, akivel eddig találkoztam. Jaj, te nem értek hozzá. Nem. Gyáva vagy. Van hozzá. Hú, nagyon fontos szerszám. Alig kapni. Egy-két helyen, az egész országban csak talán egy helyen lehet kapni. Csavarhúzó. Várjál? Nem. Lehet, hogy picit több helyen lehet kapni ezt a csavarhúzót, mint egy-két hely. Na szóval a következő módon működik. Kicsavarod belőle a csavart, félrerakod a csavart, és utána kiveszed a panelt. Azt fölteszed a polcra, mert neked van polcod, ugye? És előveszel egy másikat a polcról vagy dobozból, mert ugye te képes vagy ilyesmire, hogy bemész a boltba, ezt veszel egy olyan panelt, ami pont a gépedre való. Mert te pontosan tudod, hogy milyen sín van benne, neked meg mire van szükséged, és elmész a boltba, vagy a Facebookon, van ez a piac, vagy hogy a fenébe jön, marketplace, ilyen piacszerű dolog, és te beírod oda a keresőbe, hogy erősebb videokártya, olcsón, okosba. Aztán van egy pár hirdetés, és akkor látod, hogy az egyiknek ilyen alja van, a másiknak olyan alja van, a két panel, a két sín természetesen nagyban különbözik. Jó? És hogyha te rosszat veszel, vagy rosszat szerzel, fordítva egy kereszt, így egymásra nem lehet betenni. Jó? Csak a megfelelő sínt a megfelelő sínvel. Jó? Nem lehet betenni. Hidd el, teljesen más, hogy néz ki, amúgy is. Ja, meg a sebessége is más. Nem akartam ilyen oktatós napot csinálni. Az egészet azért akartam csinálni, milyen tök jól állok. Rengeteg számítógép van, amit most már ki lehet osztani végre, és ez egy tök jó dolog. És most már lassan el tudjuk indítani azt a részt is, hogy ide jön az autó, beleteszik ezt a rengeteg számítógépet, tévék is vannak, ilyen kis tévék. Hát ilyen nagymamás kis tévék. De figyelj, akinek nincs kis tévéje se, az a kis tévének is örül, nem? Mert a nincs tévéhez képest jó a kis tévé, nem? Nem biztos, hogy logikus volt mindenki számára, de azért ez fog ez menni. Mindegy, visszapakolom mind a dolgaimat, illetve ezeket a dolgokat, mindegy. Ezt a vacskot ide hátra rakom. Ezzel nem tudom még, hogy mi a repet francot csinálja. Aj, kitalálom. Nem tudom. Aj, ott egy másik példa. Hozok egy másik példát. Úgy néz ki a dolog, hogy a számítógépek fejlődnek. Igen. Azért tudtam ezt az egész műhelyt itt megcsinálni, mert ez, ami itt van, már eladhatatlanul lassú. De mégis tök jó sebességet érek el, bizonyos rendszerekkel, bizonyos trükkökkel, egész tűrhetően mennek ezek a gépek. Na, de mondjuk, tételezzük fel, most itt találtam egy hibát,
Na, szóval tételezzük fel, hogy te neked van otthon számítógéped, de... Megmondom őszintén, te már biztos láttad azt gyorsabbnak, stabilabbnak, nem mindig fagy ki. Szóval nem igazán működik szépen, vagy gyorsan se, hanem igenis, hogy egy nagy csalódás az egész. Ilyenkor mi a fenét kell tenni? Hát gyorsítani kell a számítógépen. Hát van egy ilyen gázkar rajta, amit otthonra föl lehet menni. Nem. A számítógép hasonlít egy autóra, motorra, mindegy melyik példát mondjuk, mint egy jármű, nem? Van benne egy bizonyos motor, az a motor képes egy bizonyos sebességre, ennél följebb már nem nagyon, mert az már gáz, nagyon gáz. Mondjuk egy más példát, van egy Trabantod, és abban van egy Trabant motor. Azzal nem fogsz az a Holdra szállni, de ez nem egy űrhajó, oké? Okay? Mondjuk egy másik, ó, még itt is van egy, tele van ilyen vacokkal. Mindegy. Amikor te szeretnél egy gyorsabb autót, az előző autót el kell adni, nem lehet a Trabantba betenni a Ferrari motort, se. Sőt, egy teljesen hibátlan példával, a Trabantba nem lehet betenni még a Lada motort sem. Nem lehet. A számítógépeknél, ugye most fogjátok megérteni, miről beszélek, a számítógépeknél ugyanez a helyzet. Ha neked van egy A típusú számítógéped, abban nem fogod tudni beletenni a B típusú alkatrészt. Na, eddig megvan? Minden egyes alkatrésznek, minden egyes panelnek megvan a most már nem látok rajta több hibát, megvan az előnye, hátránya, neked nagyjából merre kéne neki állni. És aki ezt a részt tudja, azt hívják rutinosnak. És aki ebből boltot csinál, azt hívják kapzsinak. De ezt elvileg tudjátok is. Na szóval, mutassunk egy másik példát. Ez ugyanúgy főalkatrész, mint az előbb. Egy kicsit mesztelenebb. Jobban látjuk rajta vizsgálni valót. Megfordítom, jó? Az előző így volt, és akkor hasonló. Itt van a processzorunk. Nincs rajta a hűtő, kicsit furcsa. Most képzeljétek rá, jó? Nincs rajta a hűtő, processzor, tehát itt vannak a memóriasinek, ugyanúgy viszintesen, ezekbe kell tenni a memóriát, itt van az úgynevezett északi híd, akit érdekel az olvasón utána, ilyen összekötő csip. Itt van az egyik típusú sín, és a kettes típusú sínből van itt vagy 5-6 darab. Itt egy már, megint egy másik sín van, egy barna színű, egy AMR, azt hiszem. Na, ez CNR, mindegy. Tehát egy másik sín, ez nagyon ritka, ráadásul panelokat sem nagyon lehet már kapni hozzá, olyan régi. És itt látjuk az elejét, ugyanúgy, mint a másik esetben, tehát a billentyű, az egér, USB-k, kommunikációs portok, ezt nagyon régen használták még a Pentium 1-esek idejében. Itt van a régi sípolós nyomtató, az internethálózat, két USB alatta, és itt a hangnak az oszlopa, ugye ez egy ilyen idétlen oszlop, és akkor ebből jön ki az első két speaker, a mikrofon megy bele, nagy tudást nem kell tőle elvárni. De ezért vettem elő, hogy lássátok, hogy a Trabantba nem lehet beletenni a Ladát se. Jó, ez eléggé Lada lesz, jó lesz. Na, most megmutatom, hogy ide ráteszem szépen. Ide rátettem, látod? Az egyik, ez egy úgynevezett AMD gyártmányú processzor, megfordítom, és látjuk, hogy a két processzor teljesen eltérő, és nem lehet azt csinálni, hogy kiveszem az AMD-t, így kicsit félreteszem, és beleteszek egy Intel-est, így, és akkor bele van téve, lecsukom, és kész, telepítve van, hát egy nagy francot, tehát ez nincs is rátéve. Ez egy nagy hazugság az egész. Tehát az a lényege az egésznek, hogy nem cserélhető az A típusú rendszer a B típusúval. Nem össze-vissza cserélhető, jó? Régebben a nagymesterek mindenféle ilyen szabványokat találtak ki, eszeltek ki, hogy ezek a szabványok rendesen a helyükön maradjanak. Jó? Tehát nem. Tehát nem. A
Mondjuk úgy mondom, hogy közepes típusú, jó? Mert nem új típus, és nem régi. Tehát ilyen közepes, jó? Tehát a közepes típust nem lehet betenni a régi típusban se. De hogy értsétek, hogy az egész hogy működik, erre vannak szabványok. És minden egyes szabványnak a kódja, típusa, de a szélére rá van írva. Ha nincs ráírva, akkor sincs nagyon nagy gáz, mert az alaplap gyártót, innen jobban látjátok, ide van írva, az alaplap gyártó ráírja, hogy pontosan hogy hívják a főalkatrészt, tehát az alaplapot. Az alaplapra rákeresve az interneten, azonnal kiderül, hogy azt hogy hívják az úgynevezett tokozását. Ez a tokozás. Hogy hogy van a processzor betokozva ide. Ezt tokozásnak hívják. De a tokozás, ezt úgy hívják, hogy 462-es. Nem egy nagy dolog, csak egy ilyen idétlen szám. Ez egy 462-es típusú alaplap. Világos? Ebbe az összes 462-es típusú processzort bele lehet tenni. De csak azt. A 478-ast, a 775-öst, ezeket a közepeseket, már nem, itt egy teljesen másik processzor, tessék. Ezt se lehet beletenni. Nem. Mert ez 478-as, ez 775-ös, ez meg 4. Tele vannak ilyen számokkal. De a számok megszabják, hogy a 462-esbe pontosan milyen memória kell, milyen gyorsított támogat, nagyjából mi lesz az északi híd és a déli híd közötti dolgok. Tehát az egésznek egy ilyen keretet adnak, hogy a tokozás az micsoda. Mindenkinek elvileg, persze, elvileg tudnia kéne a világ összes számítógép felhasználójának, laptoposoknak is, hogy a főalkatrészben milyen tokozás van. Ez azért fontos, mert akkor az összes egyéb cuccot, ami benne van a főalkatrészben, azt nagyon gyorsan meg lehet tudni. Ja? Nem titkok ezek, de nem árulják el senkinek. Tehát neked sem. Na szóval, tök jól állunk, rengeteg monitor van, 2, 4, 6, 7, már 8-ho megszámoltam, nem baj. Van 7 darab kiosztató számítógép, tök jó. A jövő hétvégén, most nem tudom, hanyadika van, most van szeptember utolsó hétvégéje. A jövő hétvégén szerintem már ezek ki lesznek osztva. Rajtam nem múlik. Rajtam nem múlik, ugyanis én a mai nap is kész voltam arra, hogy kiosszuk ezeket a dolgokat, mint ilyenek. Ja. Úgyhogy jövő héten megyünk és kiosszuk ezeket. Ja. Akinek kell számítógép, és egy pár fillérrel rendelkezik, tehát egy pár ezer forinttal rendelkezik, azoknak ez nem jó. Nem. Azoknak az lenne jó, hogyha saját maguknak a gyávosságukat teljesen félre tudnák tenni, és saját maguknak alkatrészenként összegyűjtenék a számítógépet. A fillérekből megvan. Csak annyi hátránya van, hogy tényleg oda kell menni az eladóhoz, és használt vackókat kell vásárolni, és amikor megvan az összes ilyen használt vacak, saját két kézzel, csavarhúzóval össze kell rakni. Természetesen segítek ebben a folyamatban, mint a többi esetben is, de ne féljetek tőle. Ja? Nem fog harapni, nem fog megrázni. Légy szíves, ne felejtsétek el, gyenge árammal működik a számítógép, 5 volt, 20 volt, pici feszültséggel működik, nem fog senkit agyonvágni az áram. Nem egy TV szerelésről beszélünk, ahol a képcső mögött föl van transformálva az áram 1000 meg 1000 voltra, érdemes azért utána nézni. A TV szerelés nagyon veszélyes, ott az igazán profik működés közben nyúlkáltak a rengeteg amper és feszültség között, az tényleg veszélyes. De a számítógép az nem. Ott nem tud megrázni semmi. Semmi. Jó? Tessék, itt az indoklás. Ez az áramelosztó. A farmerek úgy hívják, hogy táp, de nem táp, mert azt a disznó megeszi. Ez áramelosztó. A számítógépes boltokban számítógép tápként árulják. Relatív sok pénzért. Van benne ilyen kábel, meg olyan kábel, meg... Elsőre nem lehet tudni, hogy ez mi a franc. De van egyszerű. Csinálok egy nyilat rá, jó?
Értsétek. Ó, egyszerű. Jó lesz ez. Tessék. Itt van a 220. Ez veszélyes feszültség, ezt mindenki tudja. Ez egy, az egyben jön a konnektorból. Na ez jön be ide. Jó? Bedugom. Be van dugva, tök jó. Oké. De itt már nem a 220 jön ki. Nem. Ebbe például 12 volt van. Ebbe a vékonyban meg 3. Ebbe az 5. Ebbe is 5 volt van. Ebbe is 5 volt. Ebbe például 12 volt van. Ennek az egésznek itt az a lényege, hogy az áramot, ami bejön, elossz a pici áramokra. Nagyon-nagyon pici áramokra. Tehát itt a végén, ami már a számítógépet működteti, nincs a halálos áram se. Semmi. Ezek gyenge, törpe feszültségek. Jó? Az összes. Ez a nagy-nagy dugó, ez a félelmetes, ez a nagyon nagy dugó. Na ezt csinál olyat, hogy 12 volt, 8 volt, mind 3,3 volt, 7 volt. De minden egyes ilyen szálon ilyenek jönnek, hogy 3 volt, 3,3, 11, 7, és ennek vannak ilyen színjelei, hogy melyik micsoda, és ennyi. Ha az összes kábelt összefűznéd, és így letestelnéd van, és letennéd a szádba, akkor is csak olyat éreznéd, mint a 9 voltos elemnél. Nevetséges, jó? Tehát nem kell félni, ez nem halálos feszültség. Bárki összerakhatja magának otthon a számítógépen. Tehát ne higgyétek el ezt a rengeteg hülyeséget, hogy a számítógép építése szakember kell. Kelleni kell, de nem kell, hogy ott legyen. Bőven elég, ha telefonon elmondja, hogy mit hova dugják. Kész. Nem egy nagy dolog ez. Tehát rengeteg hülyeséget, hazugságot ne higgyétek el, mert kamu. Abba higgyetek, amit saját magatok meg tudtok csinálni. Meg is tudjátok. Ott van mellettetek egy segítség, mondjuk a Facebookon, vagy a telefonon, mindegy, akárhol. A végeredmény az, hogy van egy működő számítógéped, és te a két kezeddel raktad össze. És telefonon segített valaki. De ezt ilyenkor már nem szokták említeni. Összerakod magadnak. Nem egy nagy dolog. Az szokott lenni a nagy dolog, amikor két, egy pár már volt ilyen, az szokott lenni a nagy dolog, hogy már kész van a számítógép, mindent összeraktunk, tök jó működik, csak telepíteni kéne. És föl kéne telepíteni rá egy rendszert, rengeteg játékot, már azt szereti mindenki. És nincs internet a közelbe se. Tehát nagyon-nagyon messze van internet. Meg egy olyan ismerős, aki tud telepítő lemezt írni. Ebből is rengeteg balhé van, hogy a telepítő lemezt úgy írják meg, hogy nem szakszerű, vacak, és nem tudja beolvasni semmi, mert szakszerűtlen a készítés. Másik, pendrive, most pont nincs itt egy darab se, de tudjátok mi az. Ez egy USB-s dugó. Pendrive-ra ráteszi valaki a telepítőt, rosszul. Tehát ne, jó? Ne. Ilyenkor mindenki azt hiszi, hogy hazaviszi, beteszi a telepítőt és várja a csodát, ami elvileg jönnie kéne. A legideálisabb helyzet a következő. Kész van a telepítő pendrive, hazaviszi, beteszi a gépbe, amit ő maga épített, csodával határos módon, gondolja ő. Elindul a telepítő, tök jó, föl van telepítve minden, és kész. Ennyi. És most van egy jól működő számítógépe, ami üres. Jaj! Na ezért ilyen nehéz ügy ez, mert a számítógépre a játékokat csak a netről lehet leszedni. Hogyha viszel pendrive-on, telepített ilyesmi, az nem szokott ám mindig működni. Ja, meg ha viszel lemezeken másolt, lopott anyagokat, az meg nem biztos, hogy jól esik mindenkinek, ezt hónai viszketést kapnak az egyfolytában lopást. Van, akinek már ebből elege van. Az viszont elég gáz, hogy megcsinálja a számítógépet, kész, megcsinálja a telepítést, kész, visszaadja a pendrive-t, és van egy üres gépe. Most például a hétvégén jött egy fiatal srác egészen messziről, és hozta a vinyót.
Ez az a baj veletek, hogy nem tudtok megjegyezni semmit. Ezért mindig meg kell mutatnom. Ez a vinyó, ez. Itt van az elején a dugó, itt kell bedugni az adatot, az áramot. Ennyi. Erre kerül az alaprendszer, a játékok, a videók, filmek, minden. Hosszú távú memóriának is mondhatnánk, de nem az a neve. Tehát, ez a vinyó. Ide rakom, nem rakom messze. Ezt az egy vinyót elhozta a srác, én bedugtam a gépembe, föltettünk rá minden játékot, amit ő szeretett volna, felfrissítettük a rendszert, mert ugye rá vagyok kötve az internetre, és onnan a frissítést rátettem a gépre, és kész. Már úgy ment vissza, hogy a vinyója, nemhogy tök jó meg van csinálva, azt ennyi, tele van játékkal és mindennel, amire csak ő vágyott. De ehhez kell az internet, ugye világos? Ahol nincs internet, ahol nincs telepítésre lehetőség, mert nincs ismerősöd, aki tud telepíteni, frissíteni, stb. Ott az ilyenekben nagyon nehéz ám belefogni. Egy párszor már beszéltünk a Facebookon ilyenekről, hogy ne. Ha kész van a számítógép, tök jól működik, és kiírja a következőket, hogy a számítógép sikeresen elindult, minden rendben van, de üres vagyok, tehát föl kéne tenni valami programot. Ezt hívják az optimális helyzetnek. Jó? Ilyenkor meg kell fogni a vinyót, és az a legjobb, hogy följöztök Pestre, és Pesten, ahol lakom, ugye megcsinálom ezt a dolgot, azt ennyi. De nektek már nem kell cipelni az egész számítógépet, mert minek? Megvan minden, ami csak kell. Utána meg már úgy mész haza, hogy csak ezt viszed. Hát ez bárkinek belefér a zsebébe, mit tudom én, ballonkabátja, mindegy. Szatyorba, akár. Ráadásul, hogyha találkozunk személyesen, egy csomó mindent el tudok neki mutatni, magyarázni, ami nem biztos, hogy neki el van mondva. Az általában nincs elmondva. Jó? Na, úgyhogy ennyi a videó. Azoknak, akik szeretnének számítógépet, elvileg tudják, hogy kell csinálni. Szóljanak nekem. Csinálok nektek számítógépet, még távolból is. Legyen mindenkinek számítógép, hát a franc bánja. Minél több helyen van számítógép működve, nem úgy, hogy eladom egy tálcasörért, hanem mindenkinek legyen számítógépe, és lehetőleg együtt játszatok. Ott volt a legjobb példa. Egy faluba kiosztottam kettő számítógépet. És az egyik üzent nekem, hogy te, hogy lehetne játszani a másikkal? Hát mondom, figyelj, csáva. Elmész a Tesco-ba, veszel egy ilyen kábelt, ezt úgy hívják, hogy UTP kábel, a métere körülbelül 100 forint, tehát nem egy nagy összeg. És úgy kell bedugni a két számítógépbe, hogy az érpárokat meg kell cserélni. Szó szerint el kell vágni középen a kábelt, és módosítani kell az érpárokat. Celluxod van, nem? Ollód van? Old meg! Csávó megcsinálta. Elküldtem neki a diagramot, hogy melyik ér, melyik párral kell összekötni, megcsináltam. És csinált egy úgynevezett cross kábelt, ennek ez a neve. Cross kábel, jó, olyan bumszi volt a közepén, de kit érdekel, amikörig nem. Bedugta ebbe a gépbe, bedugta abba, azt mentek lövöldözni. Nem érted mi? Olyan elszántság van egyesekben, hogy megérdemlik a jutalmat, hogy a többiekkel tudnak együtt játszani. Ingyen. Ott a helyszínen, az egyik a garázs padlóján volt, meg az ilyen kis sámlén, a másik meg egy ilyen félig meddig asztalon, és össze volt kötve a két gép, ezt úgy hívják, hogy LAN party. Igaz, hogy csak két fős, de működik. Egy ilyen crosskábellel összekötötték két gépet, az hello! Az összes játék működött, neki is ment, és lőtték egymást, meg építették a csapatokat, meg mentek a szörnyökkel, meg mit tudom, és mentek, és csinálták, és de jó! Ez a valami. Nem a tudás kell ide, elszántság, hogy merj kérdezni, hogy a francba kell ezt bedugni ide, mert rájöttem, hogy ezt nem lehet így összedugni, Nem megy. És utána megnéztem, mert van nekem józan paraszti eszem. Hát az ugyanaz a dugó. Hát akkor mit kell csinálni, nem? Hát az ugyanaz a dugó. Akkor ezt nem lehet bedugni. Minden egyes dugót. Csak a párjába lehet bedugni. Kész. Fú, de bonyolult, mi? Az egész számítógép egy egyszerű dolog. Nagyon egyszerű.
És hogyha valamit meg szeretnéd csinálni, hidd el, van arra módszer, hogy megcsináld, ingyenes, vagy fillérekbe kerülő módszer. Ez egy internetkártya. Úgy hívják egy hálózati kártya, de az árammal össze szokták téveszteni, tehát internetkártya. És ebbe kell bedugni az internetnek a kábelét, ahogy ugye mutattam az előbb. Bonyolult, mi? Ezt tudjátok, mennyibe kerül? Ez. Ma a piacon, a interneten, meg mindenhol, ez mennyibe kerül? 50 forint. Ez. Azonban, ha elmész a MediaMarktba, akkor ott vagy 4000 forint. Érdekes, mi? Ez az internet kábel ennek körülbelül méterrel, talán 100 forint. De ez az egész került 50 forintban. Fillérekből meg lehet oldani mindent. Szeretnél számítógépet? Van! Lassú, lassú, igen, tudjuk, igen, lassú. De az összes játék megy rajta, he! Jó, kicsi felbontáson, meg kicsit lassan, de működik! He! De ez volt a legnagyobb poén az egészben, hogy szeretett volna másikkal játszani, de nem tudta, hogy. Megkérdezte, és működik. Tök jó. Szó szerint a személyes sikeremnek fogom fel ezt az egészet, mert hozzásegítettem két szemét arra, hogy olyat éljen át, ami elvileg borzasztó sok pénzbe kerülne máshol. És érdekes mondom, mivel mind a két gépet én telepítettem, ugyanazok a játékok voltak rajta. Ja, azt nem mondtam. Az összes játék, amit föltelepítek, hatalmas eséllyel több játékos. Tehát nem csak egy egyedül játszom, hogy tyütyüm, tyütyüm, tyütyüm. Nem. Többiekkel lehet tyütyüm, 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 tyütyüm. Hát az máshogy néz ki. Na, megyek, mert csak az időtöket húzom. Nem akarom így húzni az időtöket. Úgyis miért nem néztek valami normális videót ott a hülye marha helyett. Na, úgyhogy ennyi a helyzet. Még egy kis gyors összefoglalom, így 42 perccel később. Tehát van egy csomó monitorom, ezeket már csak telepíteni kell, ezt a négyet, tehát kész van. És itt van, ez személyes kedvencem, a 7 darab teljesen használatra kész számítógép. Tök jó, már szerintem. Úgyhogy éppen ez a helyzet. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek ezt a mostani műsort, videót, mit tudom én. Aki segített nekem, annak köszönöm, akinek én segítettem, annak meg fel a fejjel.